Köszöntöm. Tisztelt Kapó! Azért ültünk ma össze, hogy a társaságban kialakult hadiállapotot béketárgyalások útján rendezzük. Én a társasház kezelő megbízott vagyok, és ha lehet, ha megengedik, a békéltető bíró szerepét tölteném be ezen a mi lakolgyűlésünkön. Hát nincs itt semmi gond, csak ez a kiken picsa nem akar innen elköltözni a palifogó kutyájával együtt. Ez nem van. Nekem nincs szükségem palifogóra. Te összeaszott végszatyó. Cézár a legjobb barátom. Húzd vissza a macskahúgyos lakásodban, nem tetszik valami. Húzd haza te a kutyaszaros valagaddal, aztán szoptasd meg azt a nyáladzó kutyádat a hatalmas csöcseiddel, de Franki. Kérem, drága hölgyeim, azért jó volna betartani bizonyos kereteket. Igen, én is ragaszkodnék ehhez. Andika, hát kérem, itt nem lesz megoldás. Na jó. Felőlem. Hát rendben. Nagyon köszönöm, hölgyeim. Tehát akkor vágjunk bele. Szeretném, ha Géza úr, a társasház harmadik udvari lakója és a cica kutya háború vétlen elszenvedője most elmondaná, hogy hogyan jutott idáig, és hogy hogyan érte meg a történteket. Igen. Géza úr, öné a szó. Igen. Szóval hát, én nagyon köszönöm, hogy ugye végre meghallgattatik a harmadik fél is. Igen. Tehát, hol is kezdjem? Igen. Szóval, gyermekkoromban édesanyám a hörcsögökkel... Ugorjuk a gyerekkor. A hörcsögök is? Minden. Jó, igen. Tehát a társasház gyermekkorában még mindenki élte a maga kis eseménytelen életét. A lakók udvariasak és figyelmesek voltak egymással, és a boldog békeidő meghangoltsága lebegett napjainkban. Én sorban írhattam a kiadatlan verseimet, például. Annika, pitét sütött, éjjel-nappal. Annika, bájosan törte össze a férfi szíveket. Ó, jaj, a szíveket! Ó, jaj, a szíveket! Igen. Na. Tehát a probléma akkor kezdődött, amikor 3 évvel ezelőtt, ugyanazon a napon Annika egy kölyök macskát, Antika pedig egy kölyök kutyát kapott ajándékba kedves ismerőseitől, akik minden bizonnyal sátán titkos ügyökeim. És mi a baj ezzel? A sátánnal? Cézár az egyetlen igazi férfi az életemben. Ha csak egy hozzám hasonló, korrekt és kitartó palim lett volna, most nem itt tartanék. Igen. Mi ezzel a gond? Kérem, drága Panika. Hát Panika az egyetlen, legjobb barátnőm. Hát életem párja, türelmes meghallgatom. Mi ezzel a gond? Kérem, drága Panika, tessék már eltenni azt a konyakész! Ez itt egy béketárgyalás is! Géza úr csak ábrázolni szeretné a problémát! Mit? Ugye igaz, Géza? Ja, igen, metaforikusan ábrázolok. Metaforikusan egy alanyi költő vagyok, és metaforikusan nem akartam őket megbántani. Azért. Persze, én leteltem a kést, de én tudom, hogy Andika is felfegyverkezve érkezett. Jó. Akkor én, mint a vagyis a társasház kezelő megbízottja, követelem, hogy a béketárgyalások idejére tegyék le a fegyvereket. Most ered! Az bedaszna, hát ez a vén ribanc, ez életveszélyes. Nekem jogom van megvédeni az érdekeimet. Követelem, különben kénytelen leszek felfüggeszteni a béketárgyalást. Na jó, de csak hogyha ő is. Jó, tegyük le. De úgy van. Csodálatos, hölgyeim.
Önöktől még én is leckéket vehetnék diplomáciából. Géza úr, kérem, valami baj van, Géza úr? Itt semmi, csak kicsit megijedtem. Talán fejtse ki akkor, hogy mi ez. Igen, tehát ide költözött ugye Cézár és Monika. Igen. És ugye az első évben még nem is volt semmilyen probléma. De aztán hirtelen megnőttek. Cézár egy hatalmas és dühös Dobermanná. Monika meg egy ilyen terhetetlen, felhajzott szukává serhű. Csak okosan Manikáról kiadatlan töltő. Hát még nem egy szuka. Ja, csak okosan beszéljen, és Cézárról is, aki egy felséges állat. Az igaz, hogy nem cica, hanem kutya, de legalább nem ember. Hát, ezt köszönöm a nevében is. De tényleg, mert a kutya is ember. Kérem, folytassa, Géza úr. Igen? Öné a szó. Enyém? Igen. Jó. Tehát Monika tüzelt és szült szinte folyamatosan. Az udvar, az tele lett ilyen felhajzott kandúrokkal, meg kis cicákkal, akiket Cézár a napi 2 sétája után és előtt is folyamatosan kergetett! Amivel engem meg az őrületbe kergetett a gólyos kurva anyádot, bazd meg, szállgattak, rohadt geci, te, fasztok, hozzá! Annak a szegény kutyának is megvannak a jogai, azok a rohadt jogai! Például a napi 2-szeri macskakergetésnél. Mert ilyen a természete! Igen! Hát mi van ezzel? És az én nyugalmam! És a háznak a nyugalma! Ja, de hát mit is csináljon szegény pára? Igaz, ami igaz. Ugye? Hát, Na. elkapni úgyse tudja őket, akkor meg kaputkoson egy kicsit, Na, nem hát igaz? ugye, hogy ugye? Jól van. Azt mondja meg Géza úr, hogy mit gondol, hogy milyen javaslata lenne ön szerint magának. Most. Géza úr, emlékezzen, mennyi finom almás pitét megevett már nálam, és még mennyit megehet majd. Na nem már! Almás pittet! Hiszen tudja, hogy amikor nagyon magányos, akkor bármikor benézhet hozzá kis összebújásra. Igen. Hölgyeim, azonnal hagyják abba a bejelentő és javaslattevő érzéki befolyásolását. Most itt nem erről van szó. Így van. Tessék, Géza úr, Igen, folytassa. Mit? Vagy? Ja, igen, ja, persze, hogy igen. Na, én úgy látom, hogy a kialakult hadi állapot rendezésére csak is egyetlen megoldás létezik. Ha Monikát és Cézárt kiherélik. Mit mondom? Igen, így vissza a státuszkó. Ki pakolnak Monikát? Ki? Hát lehet, hogy nem jól hallok. Hát előbb herélek ki téged, te Króger! Hát mégis mit képzelsz, te mocok? Kérem, a társasház békét csak így lehet megőrizni. Hát ki nem szarja le a békét, ha Cézár helyéje a tény? És Monika termékeny méhe. Kérem, hölgyeim, ezt kell tenniük. Mit akarnak azok a késeket? Kérem, hölgyeim. Mi? Ó, basz meg! Messze! Ha álljon, basz meg! Messze! Messze! De! Elég! Milyen csend? És maga csak ott áll? Kérem, én csak a társasház kezelő megbízhatja vagyok. Szemlélője és nem alakítója ennek a béketárgyalásnak. Nekünk, társasházak képviselőinek nem való beleavatkozni a lapok belső vitáiba. Értem. Kérem, csak nyugodtan rendezzék ezt az egész vitát, mint ha itt se lenne. Jó. Nagyon helyes, nem kell mindenbe belepofázni. Magának keresse Aztán csodálkozni, hogy itt van a baj, ugye? Ja. Úgy érzem. Elvérzem. Nekem. Végén. Úgy látom, hogy a béketárgyalások holtra jutottak. Ja, nem, várjon. Nem.
Annika, drágám, én most jöttem rá, hogy tulajdonképpen ez a szemét házi kedvenc gyűlölő volt minden bajunk forrása és generátora. Hát ő jelentgetett állandóan a társasház képviseletének, nem? Igaz, hát ő sírt mindig az aj miatt. Hát, ha ő nincs, akkor okafogyottá válnak a béketárgyalások. A cicák lehetnek, a kutyák lehetnek, mert nincs itt már ez az aggályoskodó, kiadatlan költő, hogy korlátozná az önazonosságokat. Milyen igazad van, édesem? Annika, akkor most vészenvége, vagy nem vészenvége? Hát nyugodjon meg. Ezt majd igazságosan kiporciózzuk Cézár, Manyika és Manyika ügyfelei, hódolói között. És nem megy több panasz a központba. És ez magának is megfelel, drága Panna? Hát, hogy a kékékbe ne felelne meg. Drágám, zseni vagy. Na, édesem, hát azért ehhez kellett a te rendíthetetlen inspirációd is. Na gyere, hadd öleljelek meg. Na végre, megnyugtatóan rendeződtek a dolgok. A társasház nevelő kezében megköszönöm, hölgyeim, hogy ilyen európai módon tudtak közös neveződni. Jelenteni fogom, és azt is, hogy minden rendben van. Meg azt is, hogy van egy új kiadó lakás. Na és jó. most engedjék meg, hogy a társasház nevelő kezében átnyújtsam önöknek ezt a kis személyi ajándékunkat, hogy most már örökre és végleg béke legyen ebben a házban. Hát, nagyon köszönjük. Igazán. És most a sikeres tárgyalások örömére menjünk és együnk meg nálam egy pitét. Én majd hozom a konyakot. Boldogan, örömmel teszek eleget a meghívásra. A táskámat viszem. Hozza. Jaj, a jegyzőkönyv. Na, Na gyere már. és ezzel mi legyen? Hadd édesem, majd később felaprítjuk a drágáinknak. Most már lesz bőven időnk, hiszen végre helyreállt a rend a világban. Végre.